Sziasztok, én Kállai István vagyok. A Samsung Galaxy A sorozat mindig népszerű volt a vásárlók köreiben. Általában évente 4-5 féle terméket szokott elhozni a Samsung hazánkba. Már március óta 5 féle készülék érhetve, azóta nemrég mutatták be a Samsung Galaxy A35-öt és a Samsung Galaxy A55-öt. Ezekről majd lesz szó, de amit ma elhoztam nektek, az A15-5G 80 000 forinté. Úgyhogy nézzük meg, hogy megéri-e ez annyit, amennyi az ára, meg hogy minőségi-e. Gyertek, derítsük ki! A készülék kicsomagolásában semmi újdonság nem volt, egyébként már előtte kibontottam, és így adom nektek elő. A telefonon kívül csak egy mindkét végű USB-C adatkábel található, egy SIM kártyatű, de más nincs benne a papírokon kívül. Az nem jár hozzá, de én most rárakok. Hőmérséklet szerint szinte semmi különbség nem található a többi A-kategóriás telefonok között. Például az A25. Láthatjátok, a telefonok egy kaptafára készülnek, csepp alakú a szenzorsziget, vastag a káva, a pánel nincs kamerasziget. Ezt a dizájnt az A32-ben debutálták 3 évvel ezelőtt. A átlag műanyag, IP vagy Gorilla Glass védelem nincs. Függetlenül minőségi a keret. A bekapcsolót és a hangerőszabályzót egy oldalra rakták. A nyomatolvasó egy kicsit lassú, és nem mindig működik tökéletesen. Található egy jack csatlakozó, ászimes a készülék, bővíteni, de ebben az esetben csak egyet tehetsz bele. Hangszóró van a készülékbe, ami egy 80 000 forintos telefonban teljesen megfelel. Ez jó egy Super AMOLED, 6.5 inch, 90 Hz, 800 nits, 1080 x 2340 pixel, Width-Wine L1. Beltéren szépek a fények, de kültéren is. Nem támogat, de a Width-Wine-ot igen, így bármilyen streamet Full HD-ben nézhettek. Frissítés 60x90, és Netflixen vagy YouTube-on megy 90 Hz-szel. Kímélő mód, sötét mód és világos is. Akkor is alaposan futnak rajta, de ez a telefon nem gémelésre van kitervelve. Fontos hír nektek, hogy ne ijedjetek meg, amikor feltöltődik a telefon, akkor néha nem mindig nyomódik be a gomb, amit te szeretnél, ugyanis a telefon még ébredezik a töltésből. De nem kell félni, hogy hibás. Nézzük a fő funkciókat, dolgokat, amik a legfontosabbak, azok megvannak rajta. Ott minden más. Időről annyi, ugyan most nekem már merülőbe van, de elmondom. Időről annyi, hogy nem rossz, ha 30 percig töltött, kb. 50%-ig megy fel, ha 90 perc, akkor 100-ra. És eléggé lassan merül, szóval szinte megéri. A színek nagyon szépek. 2MP, f2.0 makrókamera. 3MP, f2.0 előlap. Most tegyük fel azt a kérdést, hogy megéri ez 80 000 forintért, ez a Samsung Galaxy A15-5G. A válaszom szerintem egy komplett összerakott telefon. Ha tetszett a videó, az nyomjon egy lájkot és egy csengőt. Én István voltam, sziasztok!